Na, jó estét, sziasztok! A mai estén egy ilyen kis adatértelmező előadást szeretnék itt tartani nektek, és az alcímtől kicsit tekintsünk el, mert csak a vége felé fog erről szólni a történet. Kicsit messzebbről indítom meg egy kicsit én másban látom ennek a történetnek a jelentőségét, aztán majd lehet velem vitatkozni, mert is ezért van ez az egész alkalom, hogy ne csak én beszéljek, hanem ti is, meg hogy olyan kérdés kerüljön elő, ami talán többeket is megmozgat. Ugye a főcím az első Korintusi levél 13-12, és hát a háttérkép az pedig nem tudom, ismerőse valakinek, nem így nézett ki, színes volt eredetileg ez a kép. Nem tudom, hogy valakinek beugrik-e, hogy honnan van. Igen, ez az MKPK-nak volt egy kampánya a népszámlálás előtt, és ugye ebben buzdították a híveket arra, hogy hát, nyugodtan fejezzék ki, illetve vallják meg a hitüket ilyen formán is, vagyis hogy beírják a népszámlálási kérdőívbe, hogy római katolikusok. Más történelmi egyházak is folytatták ezt a kampányt, úgyhogy nem egyedülálló a katolikus törekvés. Milyen sikerrel, erről majd azért részben szeretnék szólni. Amiről szó lesz egy kis népszámlálás történet. Mire jó és miért fontos egyáltalán a népszámlálás? Ezen belül miért fontosak a vallásosságra vonatkozó adatok, meg mások is. Aztán megnéznénk egy kicsit a népszámlálási adatokat egészben, aztán amit sikerült kigyűjteni a Veresegyház, hát ugye az adatok egy része rendelkezésre áll település sorosan is, nem minden sajnos. Pár adatot próbáltam összeszedni, hogy mi a helyzet itt nálunk. Aztán próbálok néhány lehetséges magyarázatot mondani, meg némi jövőképet felrajzolni. Ez csak közben lesz, nem lehet jó számít elindult. Jó, népszámlálás, de nem a szöveg az érdekes, ezt azt hiszem a KSH honlapjáról ollóztam ki. De mi a népszámlálás? Hát gyakorlatilag egy olyan kötelező adatszolgáltatás, ami törvényi kötelezettség, és minden magyar állampolgár részére ez ugye 10 évente, vagy hát ugye most a utóbbi 2 alkalmat is beleért, hogy nagyjából 10 évente zajlik népszámlálás. Mindjárt megnézzük, hogy ennek mi a hagyománya és miért van. Ugye itt a dologból, ami számunkra érdekes, hogy ugye az ország népességének egészére terjed ki, 10 évente megismétlődik, tehát ez azt jelzi, hogy nagyjából azonos időszakonként kapunk egy valós helyzetképet arról, hogy mi is van az országban, az ország népességére vonatkozó legfontosabb demográfiai jellemzőket, az egészségi állapotot, a foglalkoztatottság, illetve élet- és lakáskörülményekről szóló információkat tudjuk valóságosan megismerni, ennek még később lesz jelentősége. Nézzük egy kicsit vissza a történelmi múltba. Ugye a Szentírásban is találkozunk népszámlálásokkal. Ugye már a mózesi törvény is meghatározta azt, ugye a kivonulás könyvében olvashatunk arról, hogy Izrael fiait ugye számba kell venni, és meg kell számolni ugye a 20 esztendősnél idősebb férfiakat, illetve ugye Lévi törzsére vonatkozóan pedig ugye minden férfit össze kell számolni. Tehát ez volt a népszámlálásnak az alapja, ugye az Ószövetség idején. Ott nem volt törvény arra vonatkozóan, hogy ezt milyen időközönként kell
megtenni. Konkrét helyek a Szentírásban, amit ugye ezt az utolsót ezt ismerjük, ez egy viszonylag ismert sztori. Ugye itt a születés történetből ugye ismerjük, hogy hát mindenkinek a saját nemzetsége, a saját szülőhelyére kell elvonulnia, és ott az összeírásban részt vennie. Voltak korábbi, ugye ez az előző kettő, amit említettem, ugye a Számok könyvében olvashatunk konkrét népszámlálások, illetve azoknak az eredményeiről is, tehát ugye itt a ószövetségi zsidó nép nagyságára is kapunk utalásokat. Ugye az egyik az Egyiptomból való kivonulás után közvetlenül, valahol szerepel a szövegben, hogy ugye 20 évestől felfelé 603.550 férfi írtak össze, tehát nagyjából ebből lehet becsülni, hogy mekkora volt az Egyiptomból való kivonulás után a zsidóság létszám. Aztán ugye a pusztai vándorlás végén, akkor ez a 40 esztendős pusztai vándorlás befejeződött, akkor ugye azt látjuk, hogy hát a zsidóságnak a létszáma nem változott. Aztán Dávid idején volt még egy népszámlálás, ugye itt már 800 000 főről szól ez a népszámlálás. Ugye az Augustus-féle népszámlálás pedig hát nem azért érdekes, mert hogy hányan voltak, hanem hát ez Jézus születéséhez kapcsolódik, és hát ugye a profécia teljesedik be ezáltal, és ugye Betlehemben születik meg a megváltó. Népszámlálás történet, még nem mondom végig, csak az érdekes, hogy az első népszámlálás, ez megelőzte az előzőt is, ugye a Kínában tartották, aztán ugye a római birodalomban is ennek kialakul a gyakorlata. A római birodalomban 5 évenként tartottak cenzusokat. Ugye itt Augustusnak az összeírása az azért érdekes, mert ugye ez az első olyan népszámlálás, ami ugye a provinciákban is ezt a folyamatot elindítja. Középkorban is találkozunk ilyenekkel, az újkorban pedig ugye a 17.-18. századtól, előtt Kanadában, aztán Európában is megjelenik ez a fajta tevékenység, ami hát ugye a lényege mindenhol ugyanaz, hogy közel egy időpontban hajtsák ezt végre, teljes körű legyen, és hát általában ugye a lakosságra, a tevékenységükre, illetve hát ugye több esetben ugye a vagyonukra, a jövedelem szerzésükre vonatkoznak ezek az információk. Magyarországon ugye II. József idejében van egy kezdemény, ugye 1784 és 87 között zajlik egy népszámlálás, mondjuk ezt tekinthetjük előzménynek, és utána pedig a 19. század utolsó harmadától indul el az a fajta népszámlálás, amiről hát ma is beszélünk, ugye innentől kezdve 10 évente tartanak népszámlálásokat, tehát ez a mai népszámlálásnak is a közvetlen előzménye, és érdekes módon, hogy ezek az adatok hát természetesen más struktúrában, de ma már többé-kevésbé elérhetők, tehát történeti idősorok elemezhetők a népszámlálási adatok alapján. A témánknak egy fontos mozzanata az érzékeny adatoknak a megismerése. Ugye ez jelenti egyrésztről a vallásra, vallásosságra vonatkozó adatokat. Ugye ez 90 után válik érdekessé. Ugye 49 és 90 között nem kérdeznek ilyen típusú adatokat, de ugye a nemzetiségre, vallásra, illetve ugye a mostani népszámlálásban már az egészségi állapotra, illetve ugye bizonyos fogyatékkal élőknek a
hátrányára is ugye, rákérdeznek. Tehát ezek is érzékeny adatok, amiket egyébként hivatalosan semmilyen formában nem lehet gyűjteni. Mondjuk ezt, hogy ez a rendszerváltásnak a vívmánya, amennyiben ezt annak tekintjük. Ugye a személyes adatok védelme érdekében bizonyos adatoknak a gyűjtését tiltó listára tették, és ezért érdekes számunkra a népszámlálás, és ezért fontos az, ami történt a 22-es népszámlálás során, mert hogy ezeket az adatokat, tehát a nemzetiségre, vallásra, fogyatékra vonatkozó adatokat kizárólag a népszámlálásokból tudjuk meg valósan. Van még egy adat, egyébként meglepő, ez elérzékeny adat, de ezeket is csak a népszámlálásokból tudjuk. Ez az iskolai végzettségre vonatkozó adat, ugyanis a lakosságra vonatkozóan más adatforrás nincs, ami az iskolai végzettséget megmutatja. Ugye az oktatási statisztikák azok ugye output adatokat közölnek. Az oktatási statisztikákból azt tudjuk meg, hogy egy évben hányan fejeznek be általános iskolát, középiskolát különböző módokon, hányan érettségiznek, hányan fejeznek be különböző fokozattal egyetemi vagy tehát felsőfokú tanulmányokat, de ugye ezek nem köthetők személyekhez. Tehát lehet belőle következtetni arra, hogy hányan rendelkeznek felsőfokú végzettséggel, de ugye ezek az output adatok, ezek benne magukban foglalják azokat a személyeket is, akik már második, harmadik, 10., 20. diplomájukat szerzik. Tehát ilyen módon csak hozzávetőlegesen lehet. És hát ugye a halálozási statisztikákból sem derül ki az, hogy az illető az ugye milyen iskolai végzettségű. Tehát hogy nagyon érdekes, hogy a iskolai végzettségre vonatkozó adatokat is csak a népszámlálásokból tudjuk meg valósan. Ugye becsült adatok, meg becsült statisztikák természetesen léteznek menet közben is, de ugye ezek nem a valóságot tükrözik, tehát emiatt ugye a népszámlálásnak a jelentősége emiatt is fontos, különösen az érzékeny adatoknál. És ugye itt jön majd elő a vallásosságra vonatkozó adatoknak a kérdésköre is, hogy hát emiatt is fontos az, hogy a népszámlálásban tudjuk, vagy népszámlálásból tudjuk, hogy milyen felekezethez hányan tartoznak. És módszertani kitérő arra vonatkozóan, ugye, hogy hát máshonnan is lehetne elvileg ilyen információt tudni. Ugye ezek a különböző véleménykutatások, erről egy nagyon röviden próbálok elmondani dolgokat. Ugye a népszámlálás teljes körű összeírás. Minden magyar állampolgár számára ez kötelező adatszolgáltatás. Népszámlálások közötti időszakban és bármilyen információ gyűjtésre pedig ugye a közvélemény és piackutatásoknak a standard módszereit használjuk, amik ugye nem teljes körűek, hiszen ez egy borzasztó nagy költség, borzasztó sok idő, borzasztó nagy energiabefektetést igényel. Ugye főleg a piackutatásokban látjuk, hogy nagyon gyors eredmények kellenek. Tehát, hogy ki mit fogyaszt, miért úgy csinálja, miért ide utazik, miért azt veszi, stb. Itt gyors információk kellenek. Ugye nincs lehetőség teljes körű megkérdezésre. Ugye mintavételeken alapul ez a fajta megkérdezés, és bizonyos esetekben, tehát például a vallásosságra egy picit visszatérve, ugye fontos az úgynevezett reprezentativitás. Ez egy bűvös szó, amivel nagyon sokan dobálóznak, ugye, hogyha főleg most megint kampány lesz, politikai közvéleménykutatásokat olvashatunk majd tonna számra. Ugye ezekben mindig elhangzik ez a bűvös kifejezés, hogy reprezentatív minták vizsgálatán alapján azt mondjuk, hogy, és akkor mondanak valamit. Ez tök jó, csak hogy ez így pontatlan. Ez így alapvetően nem mond semmit. És a reprezentativitás nagyon fontos tulajdonsága ezeknek a kutatásoknak, csak ide mindig hozzá kell tenni azt, hogy az a minta az mire reprezentatív. Tehát mi az a tulajdonság, amit ez a minta leképez. Mert a reprezentativitás ez tulajdonképpen azt jelenti, maradjunk a vallásosság példájánál, ugye, hogy
Itt van ugye Magyarország lakosság, most mondjuk, hogy 9,6 millióan vagyunk. Amikor egy közvéleménykutatást végeznek, akkor általában 1000 főt szoktak megkérdezni. És ennek az 1000 főnek a véleménye alapján, a minta alapján következtek meg a válaszokból arra, hogy hát a teljes lakosság mit is gondolhat a legkülönbözőbb dolgokról, vagy például hogyan viszonyul a vallásossághoz. Ugye ez a minta, ez akkor a legpontosabb, ugye a másik fontos kifejezés az a hiba, ennek a módszernek van egy természetes hibája, ugye egyszerűen azért, mert becslésről van szó. 1000 főből következtetünk durván 10 millió embernek a véleményére, tehát természetes, hogy ennek van egy hibája. Az 1000 fős standard mintáknak a hibája plusz-minusz 3,2%, ami azt jelenti, hogy ha valamiről azt olvassuk egy közvéleménykutatásban, hogy az 10%, akkor az 6,8 és 13,2 között bármennyi lehet, hogyha éppen akkor a valóságban mindenkit megkérdeznénk, akkor ezen két érték között bármi jön ki, akkor az jó eredménynek számít, ezt tudja a módszer, ennél többet nem tud. Tehát ez az alapvető tulajdonság, és ahhoz, hogy ezt tudja egy minta, ahhoz szükség van a reprezentativitásra bizonyos szempontok szerint. Egy lakossági minta esetében ezek a kor, a nem, az iskolai végzettség és a település. Vagyis annak az 1000 főnek, akik megkérdeznek egy ilyen kutatás során, annak a teljes lakosságot le kell képeznie a kor, a nem, az iskolai végzettség és a település szerkezet szerinti elhelyezkedés szerint. Vagyis azt mondja, hogy volt most 53, 47 vagy 54, 46 volt a férfi-nő arány, ugyanilyen arányban kell a mintában is férfiaknak és nőknek lenni. Megnézzük majd az életkor szerinti megosztást, annak is helyesnek kell lenni, 17%-nak Budapesten kell lakni, 30%-nak vidéki kisvárosban és a többi. Tehát, hogy ha ezt tudja ez a minta, akkor mondhatjuk azt, hogy reprezentatív a legfontosabb demográfiai tulajdonságokra, és akkor jó minőségű eredményt kapunk. Lesz hibája, ez természetes, hogy az értékeket ezzel kell figyelembe vennünk, de ennél jobbat nem tudunk. Ennél jobb csak a népszámlálás. Az meg 10 évente van, nagyon drága, nagyon sokáig tart, és a többi, majd még számos rossz tulajdonságát el fogjuk mondani. Tehát, hogy ez a lehetőség, és ami miatt ez fontos, ugye amit az előbb említettem, hogy például az iskolai végzettségre is, ugye a népszámlálásból kapunk valós adatokat, és utána 10 évig a kutatások során ezt használjuk. Jó, lehet módosítani az előbb említett output adatok alapján, de az soha nem lesz a valóságos. Tehát, hogy ezért is fontos. És hát ugye ezekről az érzékeny adatokról pedig csak a népszámlálásban kapunk valós adatot. Látni fogjuk majd, hogy ugye a kutatások témája lehet természetesen a vallásosság is, annak nagyon sokféle leképeződése, de ugye ezek mind becslések, és ezt a hiba felhasználásával kell értelmezni. Tehát rögtön egy ilyen eredmény, amit ugye 2022-ben egy európai kutatási hullám részeként végeztek el Magyarországon. Itt ugye arról szól ez az adat, hogy hát milyen gyakran vesznek részt, ugye itt ez a templomi szertartás, de azért van, hogy nehéz egy kifejezést használni az összes felekezetnek az összes ilyen gyakorlatára, tehát hogy milyen gyakran járnak templomba. És látjuk itt, hogy ez különböző korcsoportonként, ugye különböző mértékben történik, ugye ezek az alsó, hát ilyen piros, meg nem tudom még milyen színű sávok jelentik a napi, heti vagy hetente többször templomba járókat. Látjuk, hogy a fiataloktól az idősek felé haladva ez jelentősen növekszik, illetve a másik véglet, ugye a soha templomba nem járóknak az aránya pedig a 30 év alatt a legnagyobb, és ugye fölfelé haladva. Tehát ugye ez egy olyan kérdés,
és számos ilyen kérdés van, és ugye erre vonatkozik ez a szlájd, hogy a vallásosságnak nagyon sokféle formáját lehet megragadni a kutatásokban, például azt, hogy milyen gyakran jár templomba, zsinagógába, imaházba, lehet értelmezni a saját felekezetére mindenkinek, vagy másik ilyen gyakori kérdés, hogy ugye van erre is egy ilyen mérési skála, hogy tekinti ő saját magát vallásosnak, tehát például az egyház tanítását követi, ugye a maga módján vallásos, ez egy talán ismert kategória, ezt a szociológusok találták ki, de nagyon sok mindent jelent, vagy nem. Tehát, és akkor ugye, hogy meg egyáltalán nem tekinti magát vallásosnak. Tehát ezek olyan dolgok, amik véleményeket tükröznek, ilyen nincs a népszámlálásban. Majd látni fogjuk, hogy a népszámlálás milyen kérdéssel dolgozott, és abból mi jött ki. Aztán szoktak ilyeneket kérdezni, hogy hisz-e Istenben, vagy bármiféle természet fölötti létezőben. Ugye ez is megint azért van, mert hogy ugye a különböző hiteknek ugye a megnyilvánulásait így tudják mérni. Tehát, és ezeknek is ugye mind az alapja az, hogy a népszámlálásokból tudjunk olyan reprezentatív mintákat összeállítani, ami alapján ilyen módon a társadalmat tudjuk vizsgálni. És akkor nézzük meg, hogy mi történt a népszámlálásban. Ugye ez is egy ilyen módszertani vitakérdés volt. Ugye ez itt a 2022-es kérdőívből egy kivágott rész, ugye így hangzott a kérdés, hogy mi volt a vallás a felekezete, és akkor erre lehetett válaszolni, ugye megfelelő vallásos felekezet megadásával. Ugye látni fogunk egy csomó olyan adatot majd a későbbiekben, ami a 2011 és 2022 közötti változásokat fogja mutatni, és ugye aki egy picit figyelt erre korábban, hát akkor ugye erre vonatkoztak az adatok, hogy milyen mértékben és milyen drámai módon csökkent a különböző felekezethez tartozóknak az aránya. Holott ugye a 2011-ben föltett kérdés az más volt. Ugye itt az volt a kérdés, hogy mely vallási közösséghez, felekezethez tartozónak érzi magát. Ez egy alapvetően más kérdés. Ugye mi a vallás a felekezete? Ez mindenkinek egy ilyen saját emléke, érzése, eszébe jut-e az, hogy neki van köze valamelyik valláshoz. Ez bármi lehet. Ez lehet, hogy azt jelenti számára, hogy meg van keresztelve, vagy valamelyik valláshoz regisztrálva van. És ugye láttuk az előbb, hogy hát ennek a templomba járási gyakoriság, bármi lehet a fokmérője. Ez egy abszolút szubjektív dolog, erre az ember odaír valamit, ami eszébe jut. Ehhez képest ugye az a kérdés, hogy melyik közösséghez, felekezethez tartozónak érzi magát, legalábbis ez a kérdés feltevés szintjén egy szorosabb kötődést feltételez. Tehát, hogyha megkérdezzük a katolikusokat is, hogy most valamilyen közösséghez tartozónak érzi-e magát, ugye ez a maga módján vallásos kategória, ez nem biztos, hogy ide beírja magát. Mert hogy ő a maga módján vallásos, ő hisz Istenben, ő még azt is gondolja magáról, hogy katolikus, mert hogy mondjuk meg annak van megkeresztelve, de ő úgy érzi, hogy neki semmi köze nincs a katolikusokhoz, mint közösséghez. Tehát, hogy ez egy alapvetően más kérdés. Amivel össze tudjuk vetni az adatokat, ez ugye a 2001-es népszámlálásnak az adata, hiszen itt volt ugyanaz a kérdés, hogy mi a vallás a felekezeten. Tehát, hogy ilyen apró módszertani bakik is előfordulnak, és hát emiatt azért megint csak az adatok és ezeknek a változása, ez legalábbis kérdőjeleket illesz az egyes eredmények végére. Na, akkor nézzünk egy-két adatot, illetve most csak így néhány ilyen hát nagyon látványos változást. Bocsánat, nem mindenhol csináltam saját grafikont, mert voltak jók, és azokat próbáltam ide beilleszteni. Ez volt a leglátványosabb adat, ami megjelent
az eredmények első közlése után, ugye, hogy az egyes felekezethez tartozók, itt ugye látjuk a többieket is, csak nincs kiszínezve, ugye a katolikusok között volt a legnagyobb a visszaesés. Tehát ugye 2011-hez képest, hát majdnem 1 millióval kevesebben vallották magukat katolikusnak, és ettől egy ilyen pánik hangulat alakult ki, hogy hát mi történt. Ugyanakkor látjuk azt is, és ez lesz a következő ilyen módszertani csemege, amiről majd egy picit szeretnék beszélni, hogy a nem válaszolóknak az aránya az pedig több mint 1 millióval növekedett. Ugye ezek az érzékeny adatok, azt ott elfelejtettem annál a szlájdnál mondani, ugye, hogy ezek úgy kerülnek be a népszámlálásba, hogy minden más adatszolgáltatása kötelező, erre a 3 kérdésre, ugye a vallásra, a nemzetiségre és erre az egészségi állapotra vonatkozó kérdésre nem volt kötelező válaszolni. Tehát ugye itt ezért fordulhatott elő az, hogy a csökkenés? Mindjárt mondom az erre vonatkozó elméleteket. Ugye nem tudunk semmit bizonyítani, hiszen nincs rá adat, tehát innentől kezdve találgatunk, hogy ez micsoda. Az egy nagyon fontos jelzés, hogy itt majd később százalékok is elhangoznak, hogy ez a mennyiség itt ugye 40%. Ez borzasztóan magas arány. Tehát a lakosság 40%-a nem válaszolt arra a kérdésre, hogy milyen valláshoz, felekezethez tartozik. 2011-ben is nagy volt ez most abszolút számot látunk, ez 27% volt akkor. Tehát az is nagyon magas volt már, amiatt is már úgy sok kérdés felmerült. Ehhez képest a 40 az borzasztóan sok. Hogy itt nem vallásos, az azt mondta, hogy válaszolt, és azt x-elte, hogy nem vallásos. Igen. Viszont azok csökkentek. Így van. Tehát ez az a következő érdekesség, hogy ugye a nem vallásosaknak a száma meg aránya is, ugye, ha nem is nagy mértékben, de csökkent. És akkor itt az a kérdés, hogy ez a nem válaszolt kategória, illetve akik ezt jelölték, azok most tulajdonképpen kik és mit akarnak, és hova tartoznak. Ezt nem tudjuk, mert hogy nagyon, nagyon drasztikus az elmozdulás. Több magyarázat is van erre vonatkozóan. Az egyik az, hogy hát lehet ebben egyfajta ilyen állásfoglalása, nem tudom én, politikával kapcsolatban, nem tudom, személyiségi jogokkal kapcsolatban, tehát ez egyfajta ilyen demokratikus önkifejeződésnek is lehet a mérőszáma vagy mértéke, hogy hát ezek az emberek azt mondták, ők erről nem akarnak nyilatkozni. Ezek között vélhetően vannak egyébként olyanok, akik nem hívő katolikusok, reformátusok, stb. Tehát, hogy ez nem zárja ki azt, hogy ebben a kategóriában ne lennének vallásos emberek. Nem akartak erről nyilatkozni. Csak lehet, hogy benne van, nem, az hátvéd lesz, mert mindegy. Lehet benne az is, hogy ugye ma már ennél a népszámlálási hullámnál ugye viszonylag magas volt az online adatszolgáltatóknak a száma, tehát hogy nem a kérdező biztos vette föl az adatot, hanem ugye beültünk a gép elé, kitöltöttük, elküldtük jó lapot. Lehet az is az oka, hogy hát ami nem kötelezők, azt átugorjuk, ugye? Foglalkozzunk ezzel. Egyébként is hosszú volt a kérdőív, nagyon untuk már, hát akkor most, tehát hogy ez ilyen is lehetett benne. Aztán lehetett benne megint egy módszertani sajátosság, vagy valahogy későbbi szlájdon újra előkerül, de most elmondom akkor, ha most ez itt van, hogy ugye a népszámlálás annak ellenére, hogy kötelező, meg teljes körű, meg mindenféle ilyen dolgot tudunk róla, mégsem tölti ki mindig mindenki. A nem kitöltőknek a száma 400 000 volt. Ez egy nagyon nagy szám. Tehát, hogy egy nagyon nagy sokaságról beszélünk, ami gyakorlatilag egy olyan tömeg, ami hát
már jelentős ebben az összefüggésben is. Tehát ugye ennek a 40%-nak rögtön az 1/10 az magyarázható azzal, hogy nincs egyáltalán róluk adat. Ugye ezt a KSH lazában vette, mert hogy ezekről a személyekről tudjuk, hogy egyébként kinek kellett volna lenni, hiszen ugye a népszámlálás adatai ugye olyan módon köthetők személyhez, hogy ugye tudjuk, hogy ki szolgáltatta az adatot, csak aztán ezt az adathalmazt külön kezelik, tehát hogy ne érjenek össze az információk. Egyébként ebből adódik a félelmek egy része is, hogy na vajon ezek valahol összejöhetnek-e, és akkor megtudják-e rólam, hogy hát ez a félelem, ami egyébként sokakat tolhat ebbe a kategóriába. Tehát ezt a 4%-ot bizonyos adatok mentén tudták pótolni, hiszen a népesség nyilvántartásból, a vakcin nyilvántartásból, ugye azokat az adatokat, hogy ő hány éves, mikor született, hol lakik, stb. Ezeket lehetett pótolni. Mindent nem, de a legfontosabb, mint az törzsadatokat lehetett, tehát ilyen szempontból ezek az adatok részben megvannak, de ugye pont a minket érdeklő érzékeny adatok is hiányoznak, hiszen hát ezt nem lehetett pótolni. Tehát, hogy ennek van egy ilyen része is. Aztán ugye a nem válaszolók között felbukkanhatnak különböző, hát ugye most talán nem volt annyira éles ez a kampány, 11-ben volt egy ilyen hekkelési hullám a népszámlálásra vonatkozóan, de emlékeztek a pirézekre, nem tudom, valakinek ismerőse még ez a fogalom. Ugye egyébként egy szociológus találta ki ezt a fogalmat, és ugye buzdította az embereket arra, hogy amikor a vallásukról nyilatkoznak, akkor írják azt, hogy ők pirézek. És 0,6%-nyian pirézek voltak a népszámlálásban. Tehát olyan egy ilyen hekkelési, hogy mondjam, együttható, és ez hál' Istennek csak nagyon kismértékben torzítja az eredményeket, de lehetett benne ilyen is. De nagyon sok minden okozhat ennek a nem válaszolt kategóriának az ilyen hirtelen felbővülését. Ami ebből számunkra fontos, hogy azt, amiről ezek után szó lesz, ez nagy mértékben rombolta. Tehát, hogy olyan mértékű adatminőség romlás okozott az, hogy 40% hiányzik ezekből az információkból, hogy hát nagyon óvatosan kell kezelni. Bár ugye 60% meg nyilatkozott, és ugye azoknak az adatait vagy eredményeit látjuk itt, de hát azért, tehát ez már egy nagyon jelentős sokasság, ami teljes mértékben elbizonytalanítja az eredményt. Ennek ellenére azért a tendenciák azok eléggé, hogy mondjam, jelzik azt, hogy itt változások vannak. Tehát ha nem is ilyen mértékben csökkent mondjuk valójában a katolikusok száma, de jelentős mértékben csökkent. És ugye itt a katolikus, főleg a római katolikus egyház az, amelyik a legnagyobb veszteségeket elszenvedte. A görög katolikusok nagyjából szinten maradtak. Kevesebben vannak. Ugye reformátusoknál is csökkent, evangélikusoknál is, tehát hogy mindenhol valamilyen mértékű csökkenés volt megfigyelhető, ugye a római katolikusoknál a legdrasztikusabb ez a változás. Egy kérdés, hogy persze, hogy olyan adatok vannak, hogy hogy aki nem válaszolt, vagy nem akart válaszolni, az korosztály szerint igen, én most ezeket nem bogaráztam ki, de igen, nem, az lesz. Van egy ilyen Igen, majd. Jó, akkor még egy picit még így maradva a globális számoknál. Ugye itt látjuk a történelmi távlatot. Hát ez se túl vidám. Ugye látjuk, hogy ugye 92-höz képest, és még látványosabb a visszaesés. Ugye tehát ugye itt 49 és 92 között nem volt ilyen adat, tehát ugye ez az egyenes vonal, ez itt tulajdonképpen ez egy torzítás, itt ugye nem kéne ennek a vonalnak itt lenni, de az érdekes, hogy azért 49 és 92 között mintha nem változott volna semmi, ezt is óvatosan kezeljük. Tehát azért itt ebben benne van még a rendszerváltásnak az eufóriája, ugye, hogy na most akkor először megmondhatjuk azt, hogy hát az én nagymamám az valóban katolikus volt, engem is talán Suttyomban megkereszteltek, nem biztos,
lehet, de én akkor ugye katolikusnak, reformátusnak, akárminek mondom magam, és akkor itt ez megjelent ezekben az adatokban. Tehát igazából talán innentől vehetjük komolyan, ekkor sokkal jobb a helyzet. Tehát itt is azért 2001-hez képest is azért ez elég jelentős változás. Jó, országos eredmények egy térképen, itt ezt, akit érdekel, ezt érdemes megnézni, ugye itt ilyen rámegyünk az egyes területekre, és akkor így felugranak az eredmények, ugye itt ezek járási szintű adatok, ugye ez csak a válaszadóknak, tehát ez a 60%-nak az eredményeit tükrözi, de itt a római katolikusokon ködöllői járásban, hát ugye ez a területi egység, amire ezt itt legyűjtötték, ugye 62% körül van, tehát ezek mondjuk azt, hogy a legfrissebb adatok, majd mindjárt település szintű adatokat is fogok mutatni. Ugye látjuk az országon belüli jelentős eltéréseket, ugye a vallásos népesség arányait északkeleten, nyugaton, délnyugaton a legnagyobb, ugye itt az alföldi megyékben, meg itt-ott még látjuk, hogy ezek a nagyon világos foltok jelzik azt, ahol a legalacsonyabb a vallásos népességnek az aránya. Ennek annyiból van jelentőség, hogy most hát belelóg a tábla, hogy ha a Váci Egyházmegyét nézzük, ami egy nagyon furcsa képződmény már így földrajzilag, meg közigazgatásilag. Ugye ez egyrésztől itt indul északon, ugye Nógrád megyét foglalja magába, Pest megyének, ugye itt a Budapesttől keletre lévő részeit, és aztán itt ugye Szolnok megyének egy részét, illetve itt ugye Heves megye részben ebbe belelóg. Ugye ebben van olyan terület, ahol nagyon magas a vallásos népesség aránya, meg itt a délkeleti részen olyan is, ahol nagyon alacsony. Majd erre lesz külön egy ábra az összes tehát a globális számokra vonatkozóan egy egyházmegyei adat, abból nem látszanak a területi eltérések, csak itt jelzem, hogy ugye az egyházmegyének ez a furcsa alakzata, ez a nagyon elnyújtott, meg többféle tulajdonsági területet érintő alakzata, hát ezt is jelenti, hogy vannak olyan, és ugye ebben megint érdekes, ugye ezt látjuk itt a saját települési adatainkon, ugye az agglomerációnak a helyzete, ami teljesen külön kategória. Még néhány adat, ezek csak ugye megyékre vonatkozóan, ugye a magukat vallásosnak mondók, és ugye ezen belül ugye a katolikusok aránya hogyan változott, ez alapvetően mindenhol csökkent 2011-hez képest. Látjuk, hogy egyébként Pest megyében a legkisebb ez a csökkenés, a legnagyobb pedig Jász-Nagykun, Szolnok és Békés megyében. Aztán ugyanez a másik irányba, ugye ez a bizonyos nem válaszolt kategória hogyan alakult, itt is látjuk a területi különbségeket, tehát elég nagy a szórása, ugye még Budapesten csak 28% nem válaszolt, Bács-Kiskun megyében majdnem 60% ezeknek a személyeknek az aránya. Csak néhány ilyen érdekesség, ugye itt részben a kérdésedre válaszol, hogy a 20-29 évesek kétharmada azt válaszolta, hogy nem tartozik egyik felekezethez sem, illetve nem válaszolt, tehát ez egy nagyon magas arány, hogy a 80 év felettieknél meg ez megfordul, hogy csak egyharmad azoknak az aránya, akik nem tartoznak egyik felekezethez sem, illetve nem válaszolnak, ennek talán lesz majd egy grafikon is. A felekezethez nem tartozók aránya, hogy ez ki is szúrtad az ábráról, ugye 18-16%-ra csökkent. Tehát ha csak ezt az adatot nézzük, akkor azt mondjuk, hogy a változás nem történt. Hát nyugodtan hátradőlhetünk, és a dolgok zajlanak a maguk természetes módján. Tehát, hogy önmagában ez a kategória, vagy ez az adat, ez nem annyira informatív. Ugye ennek részben az oka az, hogy itt a nem válaszolók közé kerültek valószínűleg
inkább nagyobb számban azok, akik az egyes konkrét felekezetektől elfordultak. Ugye ezt említettem, tehát a római katolikusok ezt jobban érintette. Jó, nézzük akkor a helyi adatokat. Itt most először még csak pár ilyen általános demográfiai adatot szeretnék felvillantani, de önmagukban ezek is érdekesek. Tehát, hogy lássuk, hogy is vagyunk. Ez az iskolai végzettség szerinti megosztás, látjuk, hogy Veresegyházon kiemelkedően magas mind az érettségizettek, mind a diplomával rendelkezőknek az aránya. Ezt nagyjából tudtuk, de azért, ha megnézzük összehasonlítva az adatokat, ez elég passzív. Tehát ez a közel egyharmad ennek a két kategóriának az aránya. Ugye látjuk, hogy az ország, a szomszédos településeken, ugye Kertesen, Bottyánban az érettségizettek arányában nincsenek jelentős eltérések, tehát itt akár az országos átlagot, a megyei átlagot, vagy itt a szomszéd településeket nézzük, ezek szinte tök ugyanazok. Itt ugye a diplomások aránya nagyon magas, ez egy tipikus agglomerációs kisvárosi tulajdonság. Ugye mindenféle más összehasonlítás van, lényegesen nagyobb ez az arány, mint akár az országos, akár a megyei átlag, és hát ennek megfelelően ugye az alacsonyabb végzettségi kategóriák pedig hát értelemszerűen jóval kisebb mértékben vannak jelen nálunk. Jó, hát ez csak ugyanez így kiemelve egy kördiagramban, mert ez csak a megerősítés miatt. Aztán a korcsoport szerinti megosztás, itt ugye a dinamika is érdekes lehet. Nekem ez egy kicsit meglepő adat volt. Ugye mindenhol azt halljuk, hogy bővül a létszám, gyerekek születnek, stb. Hát ez az adat itt éppen egy kicsit ennek mintha ellent mondana. A fiatal korcsoportok aránya ugye messze magasabb, mint az országos átlag. Azt látjuk, hogy itt a legfiatalabb kategóriában 2011-hez képest van egy visszaesés, ez 10-19 évesek között ugye ott van egy lassú növekedés, aztán ugye ez már az egyetemista korosztály, meg a fiatal felnőttek, ugye ők eltűnnek, elvándorolnak, és aztán ugye ez pedig már a 40-49 éves korosztálynál van egy jelentős bővülés, hát ők pedig valószínűleg a beköltözők, tehát ugye ezek a kategóriák bővülnek jelentősen. Érdemes egy kicsit ezt is látni, hogy így alakultak ezek az adatok. Jó, ja igen, ez az iskolai végzettségre vonatkozó változásoknak az adatsora, csak itt fölcserélődött a két szlájd, ezt korábban kellett volna, mindegy, tehát látjuk, hogy a dinamikája mi volt a diplomások bővülésének, tehát hogy 2001-hez képest 2,5-szeresére növekedett a diplomások arány. Ugye az érettségizetteknél nem olyan nagy a változás, de egy lassú növekedés, itt pedig ugye úgy hasonlóképpen a csökkenések láthatók. Na és akkor itt van talán az egyik legérdekesebb ábra, ugye ezen lehet egy kicsit, nem is kicsit, ezen hosszasan lehet így merengeni, hogy mi van, hogy van. Ugye itt látjuk egymás mellett hasonlóképpen a korábbiakhoz ugye az országos, a megyei, és itt ugye a 3 érintett településnek az adatait. Hát ugye ebből azt látjuk, hogy az országos átlag ugye a katolikusok esetében 30% volt, a megyei adat ennél egy kicsivel kisebb, és hát ugye a veresi, kertesi, bottyáni adatok pedig ennél is még alacsonyabbak, és azért ez már elég jelentős, tehát 5-6-7%-os különbséget látunk. Míg ugye például ugye a reformátusok esetében mind az országos, mind a megyei átlagnál nagyobb arányban élnek ezeken a településeken reformátusok. A felekezethez nem tartozóknál nincs jelentős különbség, mert ugye néhány 10% van. Ha nagyon megértjük, a bottyáni és a kertesi adatok között van jelentős különbség, és hasonlóképpen azt látjuk, ugye, hogy a 40%-nyi válasz megtagadóhoz képest
ugye nálunk is, hát ha nem is sokkal, de azért az országos meg a megyei átlag fölött vannak a válasz megtagadók. Ugye itt a kisebb felekezeteknek az adatai sajnos ezen a grafikon még nem látszanak jól vagy egyáltalán, mert ugye ezek itt 10%-ban mérődnek, ezt itt most nem akartam jobban szétszálazni, de most minket talán elsősorban a saját adataink érdekelnek leginkább. Itt ugye 1-2%-os az összesített aránya a kisebb felekezetekre vonatkozóan. Tehát ez a mondjuk azt, hogy a népszámlálásban megmutatkozó helyzet, ahol hát ugye látjuk, hogy az országos meg a megyei adatoknál is valamivel alacsonyabb a katolikusoknak az aránya, Veresen is, Kerpesen is, Bottyánban is. Tehát ez ugye a kiinduló állapot. Aztán, amit ígértem, ugye az egyházmegyei szint, ugye itt az egyházmegye alakját látjuk. Hát itt a változás elég drasztikus, ugye 2001-hez, illetve 2011-hez képest, 2001-hez képest 44%-kal csökkent az egyházmegyében a katolikusoknak az aránya, azért ez egy nagyon, nagyon jelentős csökkenés. Kevés igaz az, hogy majdnem minden egyházmegyében ez történt, tehát hogy itt nagyon jelentősek a csökkenések. Még a homogénabb, kisebb területű egyházmegyék esetében is ezzel találkozunk. Jó, itt ugye talán egy picit jobban látszik a veresi adat, ugye a kisebb felekezet aránya összesen 2%, reformátusok 11, katolikusok 25, evangélikusok 1,7%, tehát ezek a fontosabb adatok. Hogyan változott ez az elmúlt, mondjuk azt, hogy 20 évben? Látjuk, hogy a katolikusok aránya az körülbelül megfeleződött, tehát ez egy ilyen kedvezőtlen tendencia. Az abszolút számok majd egy kicsit jobbak lesznek. A reformátusoknál is gyakorlatilag hasonló a tendencia, tehát 20-ról 11%-ra csökkent, ez is, ha csak durván akarjuk mondani, akkor egy feleződést jelent. Ugye a felekezethez nem tartozóknál, hát ezen vitatkozhatunk, hogy ez itt most valóban kiugrás volt, vagy az előbb említett ilyen mérési vagy kérdezés technikai hibának a következménye. 2001-hez képest látjuk, hogy csak kismértékben növekedett a felekezethez nem tartozóknak az aránya, hát a nem válaszolóké pedig jelentősen bővült. Némi bizakodásra ad okot, hogyha az abszolút számokat nézzük. Ugye itt a város létszámának növekedése ugye az arányokat egy kicsit megbolondította, ha most ugye Robi atyának egy ilyen pozitív képet kell fölvázolni, akkor azt kell mondani, hogy hát az országos trenddel ellentétben ugye Veresegyházon bővült a katolikusok száma, és ez igaz. Tehát, hogy alapvetően ugye ezt nyugodt szívvel kimondhatjuk. Még 2001-hez képest is bővült ez a szám. Hát, hogy milyen arányban bővült, és hogy emellett a város meg milyen mértékben növekedett, ez már egy kicsit talán torzítja a képet, vagy hát kevésbé teszi kedvezővé, de az a tény az igaz, hogy összességében, abszolút értékben, ha kismértékben is, de bővült a katolikusok aránya. Ugyanez igaz a reformátusokra, és tehát hogy ezt láthatjuk érdekes módon, hogy ugye itt a felekezethez tartozóknak az aránya, vagy csak nem aránya, számossága,
abszolút számokat nézünk, akkor kismértékben mindenhol növekedett. Tehát, hogy ez lehet összességében egy ilyen kedvező kép, tehát ez a mondjuk azt, hogy a jó vagy a pozitív megközelítése az eredmények értelmezésére. Sajnos település sorosan nem lehetett leválogatni ezt az adatot, mert egy ilyen furcsa kezelőfelület van, ahol a korcsoportos bontású adatok meg a felekezeti adatok ugyanabban a kategóriában vannak, tehát nem lehet őket egymással keresztbe állítani, ezért csak a megyei szintű adatot lehetett így megjeleníteni, de az előzőek ismeretében azért látjuk azt, hogy mondjuk a veresi adatok ennél talán egy kicsit kedvezőtlenebb, de nagyságrendileg ezt tükrözik. Itt ugye a korcsoportos adatoknál ugye az érdekes, hogy ugye, ha ránézünk, akkor az alaptendencia az, hogy ahogy haladunk fölfelé a korcsoportok között, ugye azt látjuk, hogy egyre bővül a katolikusok aránya, egyébként más felekezeteknél is ez így van, és lefelé haladva pedig a nem válaszolók, illetve a nem vallásosaknak az aránya növekszik. Itt egy kategória van, amire érdemes talán egy kicsit kitérni, ez a 10-19 éves korcsoport. Ugye ez nagyjából a középiskolásoknak a felső tagozat és középiskolásoknak a korcsoportja. Ebbe bele lehet tudni egy kicsit talán az egyházi iskoláknak a szerepét, jelenlétét, hatását erre a korcsoportra vonatkozóan. Nincs rá bizonyító erejű adatunk, de ez ide tartozhat. Egyébként ugye ez egy ilyen vitakérdés volt a népszámlálási adatokkal kapcsolatban, hogy amilyen arányban bővült az egyház által fenntartott iskoláknak a számossága az elmúlt 10 évben, ugye hát nem látszik ugyanez a dinamika a fiatal korcsoportokban. Ugye erre többféle magyarázat van. Egyrészt ugye a ma egyházi iskolának nevezett iskolák, hát talán ma már többséget, nem ismerem pontosan a statisztikát, de ugye nem az egyház által alapított, hanem átvett iskola. Ugye ez itt rögtön oda tesz egy csomó kérdőjelet, hogy ha az egyház átvesz egy iskolát, akkor az mitől lesz egyházi iskola? Hát elsősorban attól, hogy lecserélik a bejárat fölött a címert, meg a névtáblát, és hát ugye annak a mondjuk azt, hogy a gyermekek hitbéli fejlődésére való hatása az mekkora, hát ez egy külön vizsgálatot érdemel, de ugye tudjuk, hogy itt az egyházmegyében is azért az iskolák átvételének hát egy határt szabott, vagy szab talán most is, hogy ezt a fajta tömeges átvételt nem biztos, hogy érdemes megtenni sokok miatt, hát többek között azért is, mert hogy ennek a hatása azért az nem azonnal érződik. Jó, tehát, hogy itt a korcsoportokkal kapcsolatban ezt kell látni, hogy a vallásosság az idő előrehaladásával, tehát hogy az életkor növekedésével növekszik, ugye ez viszonylag szépen látszik ebből az ábrából is. És egy érdekesség, ezt így kitúrtam az adathalmazból, ez is lehet vita kérdés, ezt a házassághete meg a családreferens tiszteletére szedtem elő. Kíváncsi voltam rá, hogy a különböző családi állapotra vonatkozó tulajdonságok és a vallásosság az mutat-e valamiféle összefüggés. Nagyon érdekes szerintem ez az adatsor. Ugye azt látjuk, itt a szürke sor jelzi, a színek semmiféle jelentése nincs. Ez dobta a gép, tehát nem én állítottam. Hát a szürke jelzi a házasságban.
Nem direkt volt, a gép csinálta. A szürke sok árnyalata, igen. Pedig nem beszéltünk meg, hogy miről lesz. Tehát azt látjuk, hogy a magukat vallásosnak mondó, szinte teljesen mindegy, hogy melyik felé, de a baptistáknál nem, de a többi mondjuk azt a nagy történelmi egyházakhoz tartozóknál ugye közel azonos arányban találjuk a magukat vallásosnak nevezők között a házasságban élőket, és ugyanez a tendencia, csak ugye más nagyságrenddel igaz a nem válaszolók és a nem vallásosak között, ugye elég jól látszik a különbség. Tehát itt az adatsor megesz, hogy nagyjából egy 10%-nyi különbséget látunk. A másik érdekes ebben a történetben, ez ugye az elváltaknak az aránya. De itt pedig azt látjuk, hogy a vallásosak között is gyakorlatilag ugyanolyan nagyságrendben találjuk ezt a kategóriát. Megint itt a baptisták némileg kiugranak, ugye itt lefelé, ott fölfelé ezekkel az adatokkal. Tehát nagyjából az látszik, hogy a vallásosság az a házasságot, a párkapcsolatot erősítő tényező, de nem véd meg a konfliktusoktól. De hogy ezt így látjuk is adatokban, hogy ez az adatsor abszolút nem tér el a többitől, már felekezetenként meg ugye ebben a két kategóriában, itt viszont ugye egy jelentős különbséget érzékelhetünk. Tehát most már a bizonyíték is megvan arra, amit tudtunk, az tényleg úgy van. Ez azért, a többin is lehet hasonlóképpen merengeni, de talán ez a két adat volt, ami hát nagyon látványosan eltér. Jó. Akkor hát néhány ilyen összefoglaló megállapítás még eddig elhangzott, mert a nagy része már elhangzott. Igen, tehát az egyik ilyen fontos tendencia, ugye, hogy ez a felekezetekhez kötődő vallásosság, ez csökken. Látjuk azt, hogy az intézményes keretekhez kapcsolódó vallásgyakorlás az, ami látható módon jelentősen csökken, és így látjuk, hogy a történelmi egyházak között is van különbség. Mi lehet ennek az oka? Hát az egyik az, hogy tulajdonképpen azt az átalakulást éljük, ami ugye sokszor szoktuk ezt emlegetni, hogy a népegyházból a közösségi egyházba való átmenet. Ugye itt már nem az jelenti az emberek számára a felekezethez tartozásnak a legfontosabb motivációját, hogy a nagymama mit szeretett volna elérni, bár ilyen is előfordul még, de alapvetően ugye a saját elhatározása, a családi presszió nélkül való vallásgyakorlás az, ami elsősorban megjelent, és ez is okozhatja ezt a fajta hát negatív tendenciát. Látjuk azt, hogy ugye korábbi ábrán volt, hogy a reformátusok és az evangélikusoknál ez a csökkenés kisebb. Ennek több oka van. Egyrészt, hogy a katolikus egyház nagyobb a hatása is ennek a népegyházi hagyománynak. Tehát tovább életben maradt ez a hatás, és igazából most kezd el nálunk az a tendencia kialakulni, ami mondjuk a reformátusoknál, evangélikusoknál 10-20 évvel ezelőtt már látható volt.
Ugye ezt valaki így fogalmazta meg kutatók közül, hogy nagyobb egyháznak nagyobb a pereme, ahonnan most leperegnek azok, akik nem kötődnek erősen. Hát ők azt mondják, nekik ugye az részben a maga módján vallásos, tehát ugye akinek a közösséghez tartozás kevésbé fontos, ő azt mondja, hogy hát ő elrendezi az Isten kapcsolatát, a hitbéli kérdéseket a maga által elképzelt módokon. Ugye ő nem feltétlenül jelölte már ide a vallás felekezetnél azt, ahova ő egyébként tartozna, mondjuk a keresztség kapcsán. Aztán ugye van egy világtendencia, amiről mindjárt kiderül, hogy nem világtendencia, hanem csak európai, meg fejlett országokbeli tendencia, ugye a szekularizáció, ez a vallásoktól való elfordulás, elsősorban ennek ugye a történelmi egyházak az elszenvedői, ez ugye Nyugat-Európában már fél évszázada tart, nálunk igazából most látjuk ennek a megjelenését. Aztán igen, ugye a világtendencia itt, igen, érdekes, ugye, hogy ez a nem válaszoló probléma, ezért nem csak nálunk jelent meg, előző népszámú Csehországban még miénknél is magasabb, 45%-os volt, a lengyeleknél is 20-valahány százalék volt, de ugye ez náluk már drámainak tűnő arány, tehát hogy ez tényleg egy egyébként tendencia, hogy erről a 400 000 hiányzó adatról beszéltem. Úgy mondtam, az érzékeny adatok megtagadása jóval alacsonyabb volt, tehát itt 14, illetve 25% volt a nemzetiségre, illetve a betegségekre vonatkozó adat. Jó, népegyházról beszéltem, igen, volt egy érdekes felvetés, hogy hát ugye a valláshoz, felekezethez tartozásnak lehetnek más mérőszámai is. És itt felhozták példaként, hogy ott van az 1%. Ugye az 1% felajánlása felekezetek részére, erről talán lesz egy, nem túl jól látszik, de talán igen, majd ugye 2023-ban durván 800 000-en ajánlották fel az 1%-okat a katolikus egyházat. Ez egy elég nagy szám. Most ha figyelembe vesszük ennek az egész gondolatmenetnek mondjuk azt, hogy a problematikusságát, hogy az 1% az alapvetően az aktív lakosságra vonatkozik, tehát ugye akinek nincs jövedelme, az nem fog 1%-ot felajánlani, mert hogy ugye nincs miből. Másrészt meg van egy másik fajta torzítás is, hogy ugye ezt sem mindenki ajánlja föl, ezer ok miatt. Másrészt ugye másik irányba is torzíthat, ugye egy pár éve vezették be azt, hogy az 1% felajánlást ugye meg kellett tennünk egyszer, és amíg ezzel ellentétes tartalmú nyilatkozatot nem teszünk, addig az 1%-unk az oda megy. Hát ha közben valaki ráébred, hogy ő buddhista, attól még az 1%-a az a katolikus egyházhoz fog menni, mindaddig, amíg ő ezzel ellentétesen nem rendelkezik. Tehát mind a két irányba torzíthat. Tehát igazából ez az 1%-os felajánlás, ez nem túl jó, már csak azért sem, mert ugye pont a 2023-as adatoknál láttuk azt, hogy talán nincs is rajta ezen az ábrán, de ugye az egyik legnagyobb pozitív változás a kisegyházak között az Iványi Gábor féle gyülekezetnek a javára történt. Ugye, ez pedig ugye volt ott egy ilyen politikai kampány, meg ilyen szolidaritás kifejezési akció, tehát ugye megint csak azt jelenti, hogy 1%-kal nagyon sok mindent ki lehet fejezni, nem feltétlenül a valláshoz tartozásunkat jelzi. Tehát mondjuk azt, hogy ez egy torz adat, ebből inkább ne akarjuk semmire következtetni. Kis egyházaknál egyébként is ugye kisebb létszámokról van szó, dinamikusabbnak tűnhet a bővülés, hiszen alacsony bázisról növekednek néhány év alatt, hirtelen lásd így gyülekezete, és még néhány kis egyház esetében is ugye ez a fajta dinamizmus az elmúlt években látható volt. Jó, tehát hogy ez az ECIAS megközelítés ez nem annyira jó. Igen, és hát ugye volt egy másik, hogy hát
Ugye hát itt az elmúlt bő egy évtized ugye a politikai keresztény demokráciának a sikertörténete volt, amennyiben lehet ilyenről beszélni. Hát történetesen az, hogy ugye egy konzervatív párt nyerte sorozatosan a választásokat, aminek hát lehet olyan olvasata, hogy hát akkor így biztosan emögött megvan az a támogató vallásos közeg, amelyik hát ezt az eredményt részben produkálta. Ez is egy nagyon torz dolog. A politikai keresztény demokrácia és a kereszténység között elég nagy távolság és elég nagy szembenállás is lehet. Ezt egyébként politikai közvéleménykutatásokból ma már viszonylag jól ki lehet olvasni, hogy a magukat vallásosnak mondó és egyébként tudnak elégedetlenek lenni a kormány tevékenységével, és adott esetben nem konzervatív pártra adnak le a szavazatukat, tehát ebből sem lehet igazából következtetni az adatokat. Hát megint csak ott tartunk, hogy hát kicsit sárga, kicsit savanyú, de hát ebből kell valahogy dolgoznunk. Ezek a népszámlálási adatok lesznek most egy jó ideig a rendelkezésre álló valós információk. Ennél jobbat, pontosabbat nem fogunk tudni, ugyanis hát az adatszolgáltatás az nem teszi lehetővé, hogy más módon pontos információ. Ebből a szempontból egyébként egy jól megcsinált, minta alapján végzett közvéleménykutatás fontosabb adatot tud most már mondani a vallásosságról. Nem raktam ki szlájdra, de például a hetente vagy annál gyakrabban templomba járók aránya Magyarországon egy nemzetközi vizsgálat részeként mérték ezt tavaly nyáron, 11%. Például ez egy olyan standard adat, 90 óta 8 és 10% környékén mozgott mindig ez az arány. Tehát, hogy ebben van egy ilyen stabilitás, még hogyha a bázis esetleg jelentősen csökkent is. Tehát, hogy a dolog summázata az egyrésztről az, hogy hát sajnos a népszámlálási adatok nem a legstabilabbak és nem a legjobban használhatók a jelentős adathiány miatt, de mégis ezzel kell dolgoznunk, ezeket kell valamilyen módon még a jövőben értelmezni. És akkor néhány dolog így a jövőre vonatkozóan. Ha valakit egyébként nemzetközi vallási vizsgálatok adatai érdekelnek, ugye ez a Pew Research Center, ez egy amerikai intézet, rendszeresen publikál ilyen típusú kutatásokat. Egy nagyon érdekes közelmúltban megjelent adatsoruk, ugye, ami egy matematikai modell, tehát azt próbálják előre jelezni, hogy 2050-ben hogyan alakul majd a világ népessége vallásosság szempontjából. És hát ugye azt látjuk, hogy a kereszténység aránya nem fog változni, darabra lehet, hogy többen lesznek keresztények, mert hogy egyébként azt hiszem, hogy 2050-re ilyen 9,1-2 milliárd emberrel számolnak. Tehát ugye, hogy a 31% akkor több embert fog jelenteni. Ugye a muzulmánok aránya meg számossága is jelentősen megnövekszik. A többi vallás esetében pedig hát vagy stagnálást, már arányokat tekintve stagnálást, vagy csökkenést látunk. Hát ugye a népesség globális bővülése miatt ez darabra mindig ott van, ahol 9,3 milliárddal számolnak. Tehát, hogy ez egy ilyen dolog, ez egy picit látványosabban így ábrákon megjelenítve, ugye itt arányok, itt a másik oldalon pedig a főre vonatkozó adatok láthatók, tehát ugye a kereszténység egy stagnáló állapotban, a muzulmánok aránya nagyon dinamikusan fog bővülni. A kereszténységre vonatkozóan pedig ugye az érdekesség, hogy a területi eloszlás az, ami nagyon nagy különbségeket fog mutatni. Ugye, amit mondtam is, hogy Európa, tehát fejlett, az Európa, Észak-Amerika
ebben a stagnálásban ugye a csökkenő tendencia lesz, és ugye elsősorban Afrika, ahol a legnagyobb népesség bővülés várható, és egyébként ahol a kereszténységnek vannak gyökerei és hagyományai, ugye ott lesz egy jelentős bővülés, és tulajdonképpen azt fogja ezt a szinten tartást eredményezni. Tehát, hogy a kereszténység, illetve még Dél-Amerika, ugye ez látszik is egyébként az egyházon belüli, mondjuk azt, hogy vezető alakulásokban, ugye a közelmúltban kinevezett bűnborosok nagy része is ugye nem a fejlett országokból. Tehát az, hogy Európa, itt a kereszténység középpontja, ez ugye történelmileg meg földrajzilag igaz. Ugye, hogyha a hívők számát nézzük és az egyház aktivitását nézzük, akkor pedig hát azt kell látnunk, hogy ez már rég áthelyeződött Dél-Amerikára, illetve hogy mondtam, hogy Afrika is ebben egy új bővülést fog majd hozni. Tehát, hogy ezek a tendenciák is ide tartoznak, és hát nagyjából én ezeket szerettem volna elmondani, ha kicsit hosszú lett, akkor elnézést, és akkor beszélgessünk róla, hogy akkor mi következik ezekből a számokból, következik-e valami, akár itt Veresen, vagy országban, vagy világban, mi az, amit köszönöm szépen a figyelmeteket.